Nem véletlen kapták fel azt a részt ebből a Telex interjúból, meg videóból, amikor a csaj arra kérdés, hogy hogyan határozza meg a nőt, azt a választ adja, hogy ma már a biológia nem releváns. Biology and so on are irrelevant these days. Tehát te döntöd el, hogy mi akarsz lenni, és itt már a kromoszómák meg a gének azok nem sok vizet zavarnak. Tehát a biológia az nem kapott lapot ebben a kérdésben. És hát ugye az volt eddig a mondás, hogy már 2023 van, és hagyjuk már a babonákat, meg az ilyen hülyeségeket, mert már csak a tudományban hiszünk, és eljutottak oda, hogy maguk sem veszik észre, akik követik egyébként ezt a hülyeséget, hogy már a tudományt is maguk mögött hagyták, tehát a tudomány már nem számít. És tudom, hogy kicsit már unalmas, hogy én mindig visszakanyarodok a francia forradalomhoz, de nem véletlen, mert meggyőződésem, hogy a kettő között nagyon-nagyon szoros a párhuzam, meg hogy ami ma zajlik, annak az volt a főpróbája, ott is ezt mondták. Tehát az volt az állítása a forradalom ideológusainak, hogy ez az ész forradalma, amikor magunk mögött hagyjuk a vallásos babonáskodást, és már csak az ész forradalmában és a tudományban fogunk hinni, és hát ott is az történt, hogy csak arra használták föl, mint ahogy manapság is ezt csinálják. Leválasztották az ember teljes mértékben Istenről. És amikor leválasztották a francia forradalmat, ezért kell mindig beidézni, mert az előre mutat. Mert ott már ismerjük, hogy mi a következő szakasz. Tehát amikor már leválasztották az embert Istenről, akkor a következő módszerat az volt, hogy nem maradtak meg ezen az úton, hanem elkezdték őket terelni, ráadásul erőszakkal, mert ugye ez egy diktátum volt, hogy egy hamis vallás irányába. És manapság nem ugyanez bontakozik ki a szemünk előtt. Tudom, hogy nagyon sokan ezt nem akarják észrevenni, de hát az bontakozik ki, amikor az az üzenet, hogy a biológia már nem releváns, tehát a tudományt is megtapossuk, akkor fel kell tenni, akkor mi a releváns? Akkor mi, vagy mi alapján inspirálódnak ezek a dolgok? Mert ez nem csak a csaj állítása volt, ez Hollywood állítása volt. Ez a mainstream állítása volt, hogy a biológia ma már nem releváns. És ha valaki megnézze a Gulyás Marci féle műsort, amiről szintén többször beszélgettünk, amikor bemegy a Sapkás Piréz nevű csávó, és fölkérdezi a Gulyás Marcit ugyanerről a kérdésről, és a Gulyás Marci ebben a kérdésben picit konzervatívban reagál a válaszában, és már ellene is megindult a gyűlöletszunami. Tehát ez túlmutat ideológiai meggyőződéseken. Ez túlmutat azon, hogy ki a baloldali, meg ki a jobboldali, ki az ellenzéki, ki a kormánypárti, ki a tradicionális, ki a progresszív, ez azon jóval túlmutat. Ez egy olyan kérdés. És amikor ezután oda mennek a sráchoz, egy fiatal gyerekhez, és neki is felteszik ezt a kérdést, akkor ő fontosabb választ ad, mert azt, hogy a biológia nem releváns, ezt minden csatornáról halljuk az elmúlt években. Ő sokkal fontosabb választ ad, mint ez a csaj. I don't know, man. The thing is, I also don't want to get cancelled. Inkább ezt emeltem volna ki. Ő azt mondja, hogy nem akar erre a kérdésre válaszolni, hogy ki a nő, vagy mi a nő, mert nem akar, hogy ellehetetlenítsék. Ez a lényegi állítás, hogy ha van egy megnyilvánulásod, ami mer mondjuk maga mögött gondolatokat képezni, vagy mer megkérdőjelezni narratívákat, akkor számolnod kell azzal, hogy annak következménye lesz. Akkor fel kell tenni a kérdést, hogy ez szabadság?